Sziasztok! Ebben a videóban az ajtók nyitás irányával fogunk foglalkozni. Egy nagyon jó ötletet láttam a fórumon erre pár napja, és meg szeretném mutatni, mert tök jónak találom. Először is egy olyan tulajdonságot fogunk csinálni, hogy az Archicad-ben, ugye, hogyha beállítjátok a nyitás irányt, akkor egy J betűt vagy egy B betűt tudtok kikonszigálni, jobbos vagy balos. De simán be lehet állítani, hogy kiírja, hogy jobbos vagy balos. Ezt fogjuk a videó első felébe. Utána viszont a tolóajtókkal fogunk foglalkozni, illetve olyan ajtókkal, ahol nem értelmezhető a jobbos és a balos, és hogy tudjátok ezt manuálisan kivenni, illetve utána automatizálva is megpróbáljuk, hogy az összes olyat, amit beállítotok, hogy nem szeretnétek, hogy jobbos vagy balost írja, nem fogja. Úgyhogy ezt fogjuk most beállítani, vágjunk is bele. Legelőször a nyitás irányt fogjuk kiírni, tehát csinálunk vele egy új tulajdonságot. Csinálok neki egy új csoportot is, hogy ne vesszünk el. Ez lesz a nyitás irány. Jó. Jó, kész a nyitás irány, csinálunk vele egy új tulajdonságot. Ez lesz a irány teljes, mivel teljesen ki fogjuk nyitni. Oké. Itt karakterláncon vagytok, ez teljesen jó. Majd egy kifejezést fogunk ehhez írni. Ugyanis egy függvényt fogunk használni, ezt a ha függvényt, ha az fx alatt a logikai függvényekbe belementek, akkor hozzá tudjátok adni, és a logikai helyet azt fogjuk kiírni, hogy megkeressük az automatikus listát, hogy irány, hozzáadjuk, tehát ha igaz az irány, hogy jobbos, akkor azt fogja írni, hogy jobbos. Tehát ha irányra rámegyünk, hogy egyenlő, kis aposztrófba rakunk egy nagy G-t, hiszen ezt a karaktert fogja vizsgálni, ami az aposztrófban van, és hogyha az egyenlő az irány, amit az Archicad-ünk kilistázott, akkor azt fogja írni, hogy jobbos. Ha viszont az irány nem egyenlő a J-vel, akkor azt fogja írni, hogy balos. Azért kell kis aposztróf jelbe rakni, mert ez egy karakterláncot ír le, és így tudja beazonosítani, hogy nem akartok hivatkozni semmire. Rámegyünk, hogy oké. Az osztályozást is mindenképpen állítsátok be, hogy ajtókra legyen értelmezve, mert egyébként nem fogjátok látni. Jó. Rámegyünk, hogy oké. Meg is próbáljuk ezt kilistázni. Itt két balos B01-ünk van, ezt mindjárt átírom, hogy ne legyen zavaró. Nézzük is meg, csinálunk egy konszignációt, nyitás irány, oké. Milyen elemtípus legyen? Ajtó. Milyen mezőket lássunk? Legyen egy elem ID. Hogy melyik ajtóról van szó. Majd legyen ugye az irány, amit az Archicad automatán kilistáz, hogy lássunk referenciaként. Majd pedig megkeressük, amit most alkottunk, tulajdonságot. Nézzük is meg. Nyitás teljes. Oké.
Nézzük, mit alkottunk. Látjátok, hogy megfordítom, hogy tök jók vagyunk. A J helyett azt írja, hogy jobbos, a B helyett, hogy balos, J helyett jobbos, B balos. Nagyon királyok vagyunk. Most megpróbáljuk, hogy a tolóajtót ne írja ki, hogy balos, hanem nem értelmezett, vagy nem aktivált, vagy bármit írhattok, csak hogy ne J vagy B legyen. Tehát nézzük is meg. Rámegyünk, ugyanúgy csinálunk. 7 új tulajdonságot kell ehhez elkészítenünk, hogy a tolóajtókat ki tudjuk zárni. Legelőször is ezt manuális változatban fogjuk megcsinálni, tehát először készítünk egy olyan tulajdonságot, amit ki tudunk az ajtónál pipálni, hogy szeretnénk, hogy megjelenítse, vagy nem szeretnénk, hogy megjelenítse a jobbos-balos irányt. Ezt mi manuálisan tudjuk kezelni az adott ajtónak a leírásába. Nézzük is meg, ugye ezt a tulajdonságot kell nekünk most létrehozni. Rámegyünk, hogy új, és ez lesz a nincs irány. Ha ez megvan, itt igaz-hamisra kell állítanunk az adattípust, és az értéket adhatjuk hamisan. Itt mindenképpen állítsátok be az osztályozást. Oké. És ha ez megvan, ugye ezt fogjuk beállítani az adott ajtónak a leírásába. Ha ez megvan, akkor most azt a tulajdonságot fogjuk létrehozni, amit a konszignációba kiírunk. Ez alapján. Szóval ez a bemenő adat, és ezt fogjuk tovább gondolni. Rámegyünk, hogy új, és ez lesz az ajtóirány. Oké. Nézzük is meg. Itt karakterlánc, jó helyen vagyunk, és itt kifejezést fogunk létrehozni. Az előttihez hasonlóan egy ugyanilyen if-es logikai függvényt fogunk meghatározni, hozzáadjuk. Itt azt lesz benne, hogy az előbb alkottunk tulajdonságot, ide behivatkozzuk, tehát az ajtó irány helyett a nincs irányt, ugye azt hoztuk előbb létre, és hogyha ez egyenlő lesz az igazzal, itt az állandókot beírhatjuk, hogy igaz, akkor azt fogjuk kapni, hogy nincs irány, hiszen akkor kivesszük ebből a csoportból. Ha viszont hamis, akkor ugye az eredeti arikedes irányt kell megtartania. Azt megkeressük a hivatkozásba. Hozzáadjuk, és elvileg jók vagyunk. Leokézzuk. Mindjárt ki is derül, hogy jók vagyunk-e. De előtte beállítjuk az osztályozást, amit mindig majdnem elfelejtek. Rámegyünk, hogy oké, és az irányt hozzáadjuk a konszignációnkhoz. Akár mindkettőt, hogy lássuk. Na, nézzük. Tehát, hogyha nincs irányt, beixeljük, akkor kiírja, hogy nincs irány. Hogyha nincs kiixelve, akkor ugye automatán az arikedes irányt fogja nekünk mutatni, hiszen azt írtuk a kifejezés utolsó tagjába. Ezt bármelyiknál bekattinthatjuk, illetve ugye alapesetben itt tudjuk elérni, hogyha rámentek Ctrl+T-vel, akkor osztályozás és tulajdonságok alatt tudjátok legörgetni, és az iránynál ugye ki tudjátok választani, hogy nincs irány, ha igaz, akkor nincs irány. Jó, most nagyon jók vagyunk már eddig is, de mit szólnátok, ha azt csinálnánk, hogy megvizsgálja az ariket,
Hogyha tolóajtó, akkor alapból kiírja majd, hogy nincs irány, és nem kell nekünk manuálisan pöttyögni a konszignációba, hogy nekünk jó ez, hogy nincs irány, vagy nem jó, hogy nincs irány, hanem mindent automatán, hogyha tolóajtó, akkor X-el. Ez lesz a következő feladat. Ehhez is csinálunk 2 új tulajdonságot, hasonlóan, mint az előzőhöz, csak az első részében azt fogjuk beállítani, hogy automatán nézze, ne pedig ezt az igaz-hamist mi pipáljuk. Tehát csinálunk egy új tulajdonságot, aminek az lesz neve, hogy tolóajtó ki. Oké. Akár át is vihetjük a osztályozást ide, és akkor nem fogom elfelejteni. Értékmagadásához szintén igaz-hamist kell beállítanotok itt. Viszont itt kifejezést fogunk használni. Ugyanolyan logikás, if-es függvényt fogunk használni, tehát most azt fogjuk beállítani, hogyha a könyvtári elem neve, ugye, könyvtári elem neve egyenlő a tolóajtó 27-tel, mert ugye jelenleg a tolóajtós ajtónk ezen a néven fut. És hogyha ez a tolóajtó 27 igaz, ugye ez az elem igaz lesz, az állandónál bejelöltek, hogy igaz, hogyha hamis, akkor állandónál bejelöltek, hogy hamis. Oké, ha ezzel meg vagyunk, ráokéztuk, és ugyanúgy megcsináljuk ennek a párját, mint az előbb. Ennek az lesz a neve, hogy tolóajtó irányjó. Rámegyünk, itt is maradhat a karakterlánc, és a kifejezésnél szinte ugyanazt megcsináljuk, tehát logikai függvény, if függvény, hogyha a tolóajtós is előbb létrehozott tulajdonságunk igaz, akkor az értékbe azt írja, hogy nincs irány, hamis, akkor ugye az eredeti irányt írja, amit az arikedünk kilistáz. Ezt megkeressük, hozzáadjuk. Rendben, nézzük is meg. Először állítsuk az osztályozást, mert az mindig elmarad. Oké. És belepróbáljuk listázni ugyanazt, mint az előbb, hogy lássuk, mi volt jó, mi volt nem. Tehát automatikusan, amit tolóajtó, láthatjátok, hogy ő automatikusan megtalálta, hogy a 4 ajtó közül melyik a tolóajtó, és beleírta, hogy nincs irány. Most próbáljuk ki, hogy ez mennyire működik automatikusan, vagy nem. Ugye fölveszünk, ebből csinálunk egy tolóajtót, hogy megnézzük, hogy automatikusan működik-e, vagy nem. Ugye ő lesz mondjuk az 5-ös nyitás irányba, az 5-ös.
Ugye, amikor automat, az alsó két sor arról szól, amikor automatán vizsgálja, hogy tolóajtó-e az ajtó, és nagyon jól beixelte, hogy itt akkor nincs irány. Amennyiben manuálisan szeretnénk ezt megoldani, itt belemegyünk az ajtóba, Ctrl+T-vel, és a nyitás irányt itt fogjuk tudni megadni az osztályozásnál, ugye, ahogy előbb is beszéltük, a nincs iránynál, hogy igaz, itt nincs irány ennél az ajtónál. Rámegyünk, hogy oké, és akkor a manuális is átíródik. Ugye eggyel jobb az automata, amikor tényleg egyfajta ajtóknál kell csak kihagyni, akkor gyakorlatilag az automatát állítsátok majd be mindig. Hogyha nagyon kaotikus, akkor a manuális a megoldásotok, de ugye ha kikonszignáljátok ide a nincs irányt is, akkor itt is tudjátok pipálni, nem kell egyesével az ajtóba belemenni. Csak ugye nehéz követni, hogy itt melyik ajtó melyik. Úgyhogy mindegyiknek megvan az előnye, hátránya, használjátok egészséggel, és fejlesztétek tovább nyugodtan. Sziasztok, találkozunk a következő videóban!